Köszöntjük a hallgatókat az Utálom srácok podcast sorozat újabb állomásán. A régi hallgatók, ugye már fél éve csináljuk ezt a műfajt. Szóval aki már hallgatta többször, észrevehette, hogy általában 4 betűs szavak köré igyekszünk kerekíteni a mondani valót. Ezzel most sem szakítunk, sőt 2 4 betűs szót választottunk. És még ezen az alsorozaton belül van egy olyan alsorozat, hogy F betűvel kezdődő dolgok. Volt már a foci, film, most pedig mi lesz, Ricsi? A fotó. Fotó, meg egy szín. Fotó és a lila. Aha, mindjárt elmeséljük, hogy mi ennek az értelme. Az én nevem Balog Attila, aki az előbb már megszólalt Darázs Ricsi, és aki most fog megszólalni Kapusi Krisztián. Köszöntöm én is a hallgatókat. Csak komolyan is hivatalosan. Na jó, szóval a fotó per lila, honnan jön a fotó és honnan jön a lila? Hát ugye hosszú évek óta gyűjtünk fotókat, archív fotókat, privát fotókat is archiválunk, szkennelgetünk, és sok más egyéb dokumentumot használunk képként, ugye akár levéltárban megtalálható mindenféle levelek, tervrajzok és egyéb dokumentumok, és ezért ez fontos részét képezi a történeti kutatásainknak, és ugye ezekre építjük általában a különböző programjainkat, projektjeinket, és a különböző produktumokban ezeket próbáljuk bemutatni, akár kiadványok, képeskönyvek, kiállítások, vagy akár interaktív vetélkedők, vagy akár kalandjáték formájában. Bár tegyük hozzá, szerintem még a régi hallgatók, vagyis akik a Északkeleti Átjáró Egyesület tevékenységét évek óta figyelemmel kísérik, szerintem még nekik sem mindenkinek tiszta, hogy ugye ez a közösség, ez nem helytörténeti kutatásokkal foglalkozik, meg egyáltalán nem történetírással, meg nem gyűjtéssel. Sokszor emberek kérdezik, hogy jaj, ti gyűjtötök ezt, meg azt, és úgy próbálom, hogy az hasonló azért. Ugye igazából nem gyűjtünk, hanem ugye egyfajta miskolci identitást próbálunk definiálni, meg erősíteni, és egyszerűen ehhez kellenek a történetek, tárgyak, képek, dokumentumok, hogy legyen az az értékállomány, amiből a modernkori, mai, meg a közeljövőbeli városi identitást fel tudjuk építeni. Nagyon hiszünk a közgyűjteményekben, azt gondolom, hogy ti ketten biztosan, de valamennyire én is. Ugye levéltárakban, könyvtárakban, múzeumokban nagyon-nagyon hiszünk, és ők gyűjtenek. Alapvetően ez a tevékenységük. Gyűjtenek, megőriznek és bemutatnak. Egy egyesület, az átjáró, a gyűjtést ezt jelentős részben ilyen virtuálisan, vagy ad hoc jelleggel. Az, hogy mi meg tudjunk őrizni, prezentálni, raktárakba őrizni dolgokat, erre nyilván nincs lehetőség. Hát tárgyakat semmiképpen, de azért ugye nem is tudom hány 10 000 archív fotónk van ugye beszkennelve, digitalizálva. Mert mi nem gyűjteni akarunk, hanem megmenteni. Ugye minket csak zavarna, hogyha valami oda veszne. Így van, és eltéve, illetve interjúk gépelt változatban is, amiket nem egyszer használtunk már. Na de erre ne hagyatkozzon senki, mert hát ez az, hogy amíg a te géped megvan, vagy mi életben vagyunk, vagy stb. Tehát ez pontosan, hogy egy élő dolog, hozzánk az Egyesülethez kötődik. Szóval emiatt, aki azt akarja, hogy 50-100 év múlva is egy kiállításban szerepeljenek a cuccai, az forduljon a múzeumhoz, meg a közgyűjteményekhez. Így van, és ugye nekünk a helytörténet nem célunk, ez csak egy eszköz, és nem feltétlenül helytörténet, valami hasonló irányultságról azért beszélhetünk, és pláne nem az a célunk, hogy fényezzük ezzel magunkat, és nem tudom én milyen cybertérben nagy megmondó emberekké váljunk. Egészen más célok, például, hogy kiadjunk egy képeskönyvet, ami Lilafüredről és a Palotaszáróról szól, és hogy úgy mutassuk meg Lilafüredet, ahogy nem biztos, hogy egy turista is látni tudja, mert ugye azon túl, amit kap egy hétvégén Lilafüredre kilátogató turista, azon kívül azért sokkal több téma és látnivaló és érdekesség és történet húzódik itt a háttérben.
Hozzátéve az előző gondolatsorhoz a gyűjtés kapcsán, a múzeumban volt egy iskolás csoport, és kollégáknak szólítottam a 6. osztályos gyerekeket, mert biztos voltam benne, hogy ők is, szinte mindegyik gyerek gyűjt valamit, és tényleg ez a gyűjtés azért nagyon jellemző az egyénekre. Például a képeslapok gyűjtése. Az egy olyan érdekes dolog, hogy a közgyűjtemények rengeteg képeslappal bírnak, de hogyha egy privát embernek van egy komoly képeslap gyűjteménye, amit mondjuk nem vennének át közgyűjtemények, arra mi azért kíváncsiak vagyunk, és rá tudunk kérdezni. Milyen szerencsés véletlen, hogy éppen ezt említed, mert képzeld el, nem hinnéd, de a napokban láttam, hogy az interneten megjelent egy ilyen képeslapgyűjtőről egy cikk, egy ilyen érdekes interjúszerűség, akit mi is ismerünk, és mindjárt ez egy jó átkötés ez a téma arra, ami a podcastünk címének a második fele. Ricsi, hogy van ez a lila dolog, 4 betűs? Hát mindjárt csak még ehhez annyit, hogy ugye Havasi Istvánról van szó, akinek köszönhetjük ezt az egészet. Ugyanis az ő képeslap gyűjteményével indult az együttműködésünk a Palotaszálló hotellal. 5 évvel ezelőtt. Így van, tehát Borda Krisztina először Havasi Istvánt kereste, majd rajta keresztül egészült ki a csapat, és akkor így lett egy felkérés egy képeskönyvre, ami a képeslap gyűjteményt is tartalmazza, de sok más témát a mi kutatásainkra, írásainkra, illetve szerencsére sok más ismerős, barát, szakmabéli vállalkozott és írt akár privát történeteket, akár ilyen komolyabb tanulmányokat a kötetünkhez, aminek az volt a címe, hogy Képeslapok a Palotából, és egyébként ugyanezzel a címmel jelent meg a Istvánnal egy interjú egy pár nappal ezelőtt, majd itt a YouTube-os linkünk alá betesszük a leírásba azt a linket is. Mi megbeszélünk tovább a Képeslapok a Palotáról című könyvről. Így van, amelynek az alcím az volt, hogy 90 éves időutazás Lilafüreden és a Palotaszállóban. Ugye most a 95 éves a Palotaszálló, és most a második kiadást tudtuk ünnepelni az ünnepi könyvhéten, és hát igen, tehát Lilafüreden és a Palotaszállóban. Ugye Lila egyelőre onnan jön, hogy ugye Lilafüred a témánk, de hogy miskolciak, meg valószínűleg turisták sem soha nem mondják azt, hogy Lilafüred. Tehát Lilafüred, egyszerűen így mondjuk, hogy Lilafüred. Aki kétellel mondja, írja be a kommentbe, és akkor már beszélünk róla. És jelentkezzen nálam, vagy én elbeszélgetek vele. Szóval, hogy egyszerűen nem így mondjuk, hogy Lilafüred, holott ez egy Lila nevű, Lila Peca nevű. Igen, Lila névre megy vissza. Erről most szerintem nem érdemes beszélnünk, benne van a kötetben, tessék megvásárolni. Ajánljuk. Nagyon olcsó, de tényleg, és nagyon megéri, inkább ezt mondanám. Szóval Lila ez csak ennyi, hogy a helyre utal, amiről a kötetünk szól, és amiről ez a beszélgetés ma szól. A lila meg egy szín, és ez a könyv rendkívül színes. Igen, de valahogy a gyerekkoromból nekem emlékszem gyerekkoromban, hogy Lilafüred, ez a lila, tehát rögtön ez úgy, hogy a lila szín, aztán nem nagyon találtam Lilafüred lila színű dolgokat, de attól még ez így kapcsolódott. De lehet, hogy sokan a turisták közül is kérdezik, amikor ideérnek, hogy tulajdonképpen mi itt a lila? Hát figyeljetek, a turisták szerintem úgy megzavarodnak, mint faltörőkos a fotocellás ajtónál, hogy ugye van ez a lilla vagy lila, és hol van a füred, ugye? Tehát, hol itt a fürdő? Hol itt a fürdő? Igen, pedig ugye tudjuk, hogy vannak fotók, és a kötetben is, amikor a Hámori tavon volt egy ilyen kis fakeret, ami egyfajta ilyen kis medenceként, ilyen strandként funkcionált, illetve a Palotaszálló udvarán is volt egy úszómedence. Igen, ez olyan rejtélyes, hogy néhol képeken látjuk, meg egy filmben, jelenetekben, de tulajdonképpen semmi nyoma nincs. Tehát én egyébként soha nem hallottam volna róla. Hát ugye megbukott, mert azért nyilván hidegvízű, tehát nyilván is hűvösebb van jóval itt fent Lilafüreden a bükkben, mint a város más részein. Hideg volt a víz is, szerint az úszómedencében is, valószínű, bár soha nem fürödtem benne. És ugye a Lilafüred keletkezése is erről szólt, hogy nagyon sokat fúrtak hőforrás után. Hogy ezt akartam mondani pont? Sok mindent. Én úgy tudom, hogy a Palotaszálló medencéje az aképpen működött, hogy a Szimva vízét vezették be, és a tóba engedték le.
a használt vizet. Tehát az olyan nagy, nem is tudom, hogy úszómedence volt-e, vagy inkább csak egy ilyen hűsölő medence, tehát nem volt annyira mély, hogy a partján a vendégek napoztak fürdőruhába, ugye a 1973-ban készült Különös Vadászat című filmben, ami a palotaszállóban játszódik, ott látjuk, hogy a főszereplők bikiniben, meg fecskében ott napoznak, meg beszélgetnek, de azt talán tényleg nem látszik a filmben, nem emlékszem, hogy fürödne valaki. Én sem tudom biztosan, de valóban az egész fürdő história az annak reményével bontakozott ki, hogy Pávai Vajna Ferenc, meg mások itt fúrásokat végeztek, és hogy bíztak abban, hogy lesz itt olyan meleg víz, ami valóban kellemes. De nem lehet. Na mindesetre, tehát nem lila és nem füred, de lila de füred. A miénk. Így van, de a miénk ez az. És hát ugye volt ez a felkérés jó 6 évvel ezelőtt a kötettel kapcsolatban, és elkezdtünk kutakodni a szállónak az archívumában. Ugye rengeteg archív fotót találtunk, brigádnaplót, vendégkönyvet, stb. A palotaszálló egykori saját fotósának a képsorozat. Igen. Hogy is hívták? Magsai. Magsai, ugye, akinek ugye a Magsai fotó üzlete, az ott volt, most a trafik van a Hámorító partján, ott a sarkon, ahol megyünk föl az úton, és egy ilyen boszorkány bábú, vagy mi a fene van. Ez a kis jellegzetes pavilon, ugye, ami hozzánőtt egészen a tó, meg egész Lila. Egy ilyen kis kőbugyka, ami ember emlékezett óta trafikként üzemel, ez valamikor egy fotós üzlet volt, a Magsai fotósé, és hát a lényeg, hogy igazából elképesztő adatbőséggel találkoztunk, rengeteg fotó. Az volt a fura, hogy a Dobrosi féle, a 75. évfordulóra a Dobrosi féle Lilafüred vagy Palotaszálló könyv fotói valahogy pont hiányoztak. Tehát meg voltak a sorozatok, és az a néhány hiányzott, amit ő betelt. Tehát gondolom összegyűjtötte, és nálam maradt, nem tudom, egy centrum összetyaró, vagy nem tudom, mi történt vele. De hogy azért sajnáltuk, egy-két kép azért jó lett volna, most egy-két fotót jó lett volna újra közölni ebben az albumban is. De hát így is, nem tudom, több száz képeslap és több száz fotót sikerült összehozni és betenni a kötetbe. Az említett Havasi Istvánnal beszélgetve, a minap ez előjött, hogy amikor azt mondjuk, hogy képeslapgyűjtemény, akkor azért a hallgatók meg olvasók felének már el kell magyarázni, hogy mi az, hogy képeslap. Ugye amikor még az emberek nem online, meg digitálisan kommunikáltak, akkor a postán, ahogy azért ma is még levelet, meg csomagot fel lehet adni, úgy képeslapot feladtak, ugye az egy lap, aminek az egyik oldalán a turista célpontnak valamiféle képe van, a túloldalára meg az ember ráírja, hogy kedves családom, üdvözletem, küldöm innen meg onnan, és akkor ugye az elmúlt 100 évben millió ilyen képeslap megjelent különféle turisztikai helyszínek képeivel, így aztán Lilafüred környékéről is több száz, és akkor van olyan gyűjtő, aki ezeket gyűjti az 1800-as évek végétől kezdődően, és akkor itt a könyvben tényleg olyan 50-100-as nagyságrendű van benne illusztrációként, 100-as, és akkor a képek tekintélyes része az fotó, ugye a fotó a mai főtémánk, kisebb része meg grafika, rajz, festmény. Így van. Visszatérve, bocsánat, a képeslapra, az is érdekes, hogy ugye, mivel zömmel azért 19. században vagy a századforduló után készültek, de zömmel fekete-fehér vagy színezett, tehát fekete-fehér fotót beszínezett verziója. Aztán később nyilván vannak már színes és akár fekete-fehér képeslapok, és egyébként akár az 50-es, 40-es, 50-es években is készültek még fekete-fehérek. De ez is érdekes, hogy milyenféle fajta képeslapokat készítettek. Havasi István gyűjteménye konkrétan Lilafüredre, illetve talán többet is gyűjt, ez az egyik fő témája. Ugye ez is jó pár Miskolcot, mindenféle miskolci témákat gyűjtő képeslap gyűjtővel találkoztam már. Csak Lilafüred, ez is egy speciális szerintem a gyűjtő körében is, az a Istvánféle gyűjtemény. Itt van, pont ahol belelapoztam a könyvbe, előkerül egy kép, ugye ez a panorámakép? Igen, Váncszámba kép. Meséljünk erről, biztos sokan nem hallottak még róla.
Hát 1896-ban ünnepelték a magyar honfoglalás ezredik évfordulóját, és Vánca Emma egy nagyon progresszív miskolci fiatal nő a hivatásaként választotta a fotográfiát, és erre az alkalomra készítette ezt a panoráma képet, ami hát ugye a palotaszálló megépülése előtt több évtizeddel rögzíti azt, hogy milyen volt a Hámori tó közvetlen környezete. Gyönyörű, óriási érték. Meg lehet nézni az eredetiét egyébként a Herman Ottó Múzeumban, illetve az eredeti hiteles reprodukcióját a Peleházban, ugye Lilafüreden, Herman Ottó egykori nyaralójában. Egyébként Váncelmának a Sötétkapunál volt műterme, ha jól emlékszem, ugye? Itt van ez a képeslap, ami az ő híres különleges képét ábrázolja, az István gyűjteményéből, tehát ez egy konkrétan ténylegesen létező képeslap, amit el is küldtek, és akkor úgy maradt fenn egy évszázad után. Tehát itt szöveg van rajta, méghozzá idegen nyelven. Úgy tűnik, hogy valaki, egy bánhorváti illetőségű lakos, úgy van aláírva, hogy Madame de Vladár, hogy ő küldi innen az otthonából, vagy akár egyenesen Lilafüredről, valami hozzátartozójának, aki úgy van megnevezve, hogy Rosario Cafferata és República Argentina. Rosario de Santa Fe településre van megcímezve. Érdekes, nem megkeresni a... Külön sztori lenne, ugye írjunk már Cafferata családnak, és a legközelebbi podcastbe behívjuk őket. Jó. De hogy a fotográfia mennyire lenyomata az időnek, tehát hogyha a Vánca Emma képét nézzük, az a dombtető szerepel rajta, amelyiken éppen még nem látszik a Zsófia kilátó, ami pár évvel később kerül oda. Aztán mi felnövünk úgy, hogy fogalmunk nem volt erről, hogy Zsófia kilátó, stb. És most megint ott van. Tehát ez hát borzongató. Igen, tényleg nem látszik. A fényképek jelentősége, ugye ezért foglalkozunk vele, mert egy csomó mindenről azért tudunk, vagy tudni vélünk, vagy indíthatunk el kutatást iránta, mert egyszer csak meglátjuk egy régi fotón. Igen, illetve hát ugye fénykép vagy fotó, de az is érdekes, hogy a mozgóképből is használunk állóképeket, igen. És ugye erről van egy kutatásról, és egy fejezet erről szól, erről. Mesélj, légy kicsit. Az utánam srácokra gondolsz? Hát a Mózi Miskolc kutatásra. Aha. Igen, tehát ez jó volt, mert ebbe a palotaszállós könyvbe sikerült beletenni nyitófejezetként egy olyan sztorit, ami egyébként egy tágabb értelmű kutatás, készült róla egy tanulmány, meg egy pár éve volt ugye egy konferencia, ahol ezt sikerült előadni, de aztán kvázi egy fejezet vagy egy cikk ebbe a kötetbe került bele. Ez arról szólt, Mózi Miskolc címen, hogy itt a borsodi Mogyeszékhelyen, a mi városunkban, egyrészt milyen filmeket forgattak valaha, tehát milyen tekintetben volt forgatási helyszín, másrészt, hogy milyen filmeknek szolgál a történet szerinti helyszíneként. És akkor hát a legtöbbször Lilafüred, meg a legtöbbször azon belül a palotaszálló a leggyakoribb helyszín, úgyhogy itt akkor lehetett kezdeni az 1934-es meseautóval, talán a legtöbb hallgató erre gondol miskolci filmként. Aztán ugye kedvencünk az Utánam srácok tévésorozat, ami 74-ben készült, ott is vannak lilafüredi jelenetek. Sikerült ezzel elpoénkodni, hogy Sinkovics Imre volt a neves magyar színészek közül az, aki a legtöbbször szerepelt Miskolcon játszódó filmben, tudomásunk szerint 3-szor. Egér a palotában? Abban nem. Abban van. A Kára benzinért című filmen, igen. Ajánlom megnézni, az egy sketchfilm a 60-as évekből, tehát több különálló történetből álló mozi, ahol az egyes sztorik tulajdonképpen nem tartoznak össze, csak valamilyen tematika összeköti őket. Hát Kára benzinért cím alatt nyilván az autózás ez a közös tematika, és akkor az egyik kis történetben szerepel főszereplő Sinkovics, és nagyon szép kép látszik a palotaszállóról benne. Aztán
a legkevésbé ismert és mégis fontos, érdekes film, ez a Különös vadászat, volt már róla szó a 70-es évek elejéről szintén, ami viszont jóformán teljesen egészében a Palotaszállóban játszódik. Egy kémfilm, ez mai szemmel is tudhat még érdekes lenni. Mi jutott eszedbe, Krisztián? Mi jut eszedbe? Semmi. Mesélj róla! Lényegében, hogy azt mondtad, hogy 3 Sinkovics film, ugye? Volt Igen. a Kára benzinért, Igen. Meseautó és a Különös vadászat. Mi a Különös vadászatban sincs benne. a Magyar Vándorban szerepelő? Nem. A Balukács Sándor van idősebb Na, színészként. akkor mi a harmadik? Várjál már, a Párbeszédben, Igen. ugye abban ő a főszereplő. Igen, akkor így megvan. Jézus, mi volt a harmadik? A Kára benzinért, a Párbeszéd. Igen, már csak a harmadik És- kellene. Mi van, ha nem fog eszünkbe jutni? Majd olvassuk, Akkor hogy- beletesszük a linkbe. Igen. És ugye például szintén van a Sinbad című filmből 2 állókép is. Hát ugye ez egy szerintem nagyon szép film, és ez a jelenet, ez különösen itt a végén, ugye a Sinbad halála előtt, amikor a téltündérrel korcsolyázik a hámorító jegén. Ez szerintem valami zseniális jelenetsor. Fú, legyünk ennyire aktuálisak, hogy amikor ezt a podcast felvételt csináljuk, sőt, amikor a hallgató talán hallgatja, akkor is lehet, hogy még előtte leszünk egy filmes kvíznek a Cinemis felkérésére, ugye a mostani felvételt követő hétvégén majd csinálunk, vagy már csináltunk, ha utána vagyunk, egy kvízjátékot, ahol konkrétan lesz egy kérdés. Talán lesz a Sinbadról egy kérdés. Talán lesz, de szerintem akár még a választ is elárulhatjuk, mert aki hallgatja a podcastet, kaphat ennyi segítséget, és akkor majd tudni fogja, Hát, mi a helyes válasz. Az egyik kérdés ez azt hiszem, hogy a Sinbad. Sinbad kivel táncol, Meg hogy a másik, hogy kivel táncol. korcsolyázik. Kivel Igen. korcsolyázik. Tehát a téltündérrel, aki a kor ismert színésznője, akinek a neve... Nagy Anna. Így van. Huszári Kata édesanyja, ugye? Igen. A filmrendező meg Huszárik Zoltán, minden összefügg mindennel. Az tényleg. Akkor most beszéltünk bőven az első fejezetről, de ugye itt a második kiadás úgy alakult, hogy lett még egy nulladik, egy bevezető fejezet, ami a Hotel Palota kérése volt, és mégis örülünk neki, szerintem jót tett a kötetnek, hogy bekerült egy ilyen is, ugye a Palotaszálló és Lilfred történetéről egy ilyen kis összefoglaló fejezet, szintén jó kis képekkel. Igen. Ritkán hangzik el ilyesmi, de most mi ne hagyjuk ki, hogy Lates Tamás tördelte, és ennek a szépsége nagyrészt neki köszönhető. Az új kiadást is ő tördelte, amennyit változtatni kellett rajta. Mi jut még eszetekbe? Tök jó volt talán tök jó volt az a rész, amiben ilyen privát sztorik vannak. Ugye egy baráti ismeretségi körből megkerestünk olyanokat, akikről tudtuk, hogy van személyes kötődésük, gyerekkori, fiatalkori kötődésük a környékhez, és akkor megkértük, hogy írják le, hogy mi jut eszükbe. Igen, és akkor sorolhatjuk is szerintem. Egyrészt Verék Csabi írt, ugye jött egy ilyen kis privát részt, hogy ő így gyerekesödött, itt nőtt fel. Mindjárt irigyeljük, hogy a Kisvasútnak a végállomás épületébe, ezt talán kevesen tudják, hogy ez egy egész nagy épület, és amellett, hogy végállomás van benne, talán 3 lakás üzemelt, vagy még ma is üzemel, szóval, hogy évtizedeken át. Így van. És valamikor a 70-80-as években például ők laktak benne. Akkor Havasi István is írt egyet, ugye nagyapja itt élt felső hámorban, valamelyik hámorban, most nem is tudom értem melyik hámor, ilyen emléke. Aztán Jó Timinek is van egy, a főtitkár, a boxoló és a mezitlábas zongorista című szövegei. Akinek ez nem kelti fel az érdeklődését, hát ugye, akinek a nagymamája volt Nem, az édesanyja. Édesanyja volt dolgozója a Palotának. Igen, Kaposi Krisztián is írt ugye 90-es évek elejé élményeiről. Ő is dolgozója volt a Palotaszállóban. Így van, én pedig... Vagy legalábbis bérlistán volt. Igen. Én pedig 80-as évekbeli gyerekkori kalandjainkat, vagy 90-es elejé gyerekkori kalandjainkat, ugye felsőemeleti gyerekként sokat csatangoltunk erre is. Kulcsos gyerekekként, ez a kulcsos gyerekek is már majdnem olyan elavult kifejezés, mint a képeslap. Így van. Úgyhogy van egy ilyen privát blokk a kötetben. Számomra nagyon izgalmas, hogy találtunk egyrészt ugye
megtaláltuk a Palota Brigád naplóját, erről készítettem egy tanulmányt, a Farkas Bertalan Szocialista Brigád naplója címmel. Elképesztő izgalmas. Vannak benne korabeli fényképek, ugye hát ez a 80-as évek eleje. És érdekes történetek bontakoznak ki, vagy hallgatódnak el, és ezekkel nem izgalmas volt foglalkozni. De találtunk ilyen prospektusokat, korabeli miskolci, vagy egyéb ilyen lilafüredi prospektusokat. Ugye van egy olyan is, azt hiszem, hogy Budapestről Lilafüredre, ugye egyszerásra, de végig vasúton, tehát ugye igen. És egyebek. Aztán találtunk vendégkönyvet, és időnként kínai, illetve ki tudja milyen írással, tehát némelyik tényleg megfektetett. Vietnámi, vagy akár indiai, vagy nem, vannak nagyon érdekes írásmódok, de találtunk lilafüredi lemezt, bélyegeket, illetve izgalmas nekem ez is, hogy ilyen különböző kötetekben Rodolfo lilafüredi kártyatrükkje, ugye ezt is Attila dolgozta fel. Elhiszem, hogy nektek izgalmas, hogy be lehet hallani, hogy így vadul őszön lapozgatjátok a könyvet, és akkor így mondjátok, amit láttok, de nem tudom, hogy ez mennyire izgalmas. Nem baj, akkor is elmondjuk, nagyon ajánljuk a kedves hallgatónak, reménybeli olvasónak, hogy például, hogyha lilafüredi sportokról szeretne fényképeket látni, akkor nézzen bele a kötetbe. Ez talán mai szemmel már egészen furán hangzik, ugye ez egy sportközpont volt. Így van, ugye a Hockey Derbik a Palota alatt, ez itt a fejezet címe. Hát van például fotó a lilafüredi hoki csapatról, és láttak itt a nemzetközi csapatokat Kassáról. Magán a befagyott hámori tavon. Ausztriában, így van. Így van, itt játszottak. Vagy például a miskolci hoki csapattal, mert a Miskolc Attilának is volt egy hoki csapata, tehát elképesztő, hogy volt ilyen lilafüredi hoki csapat. De ugye itt tényleg itt a különféle sportok, tenisz, sí és egyéb sportoknak így a mekkája volt Lilafüred itt a 30-as évektől kezdve. És hát igen, mert ugye még a második világháború előtt ez az arisztokráciának volt egy pihenő helye, ahol ilyen nemesi jellegű sportok bívtak, és azt mondjuk, hogy 50-60-as években meg szótüdülő volt az épület. Hát vélhetően akkor más sportokat űztek már az emberek, vagy áthelyeződött a hangsúly a túrázásra és hasonló. Érdekes, hogy a képeslapot elmagyarázott, hogy ez micsoda, de a szót ez úgy csúszik ki a szádon, mint hogy ez mindenki. Halljuk. Hát ugye ez a szakszervezetek országos tanácsa volt, és gyakorlatilag lehet mondani, hogy állami kezelésben volt a palotaszálló, de azok a dolgozók, akik tagjai voltak az érdekvédelemnek, a szakszervezetnek, azok jutányosan nyaralhattak, üdülhettek. Az úgynevezett egyszerű dolgozók, a hétköznapi gyári munkások, hivatalnokok, effélék. Ugye idézünk olyan korabeli írást, ami pont erről szól, hogyha egyszer a világháború előtt itt csak az arisztokraták, grófok, Albán király, nem tudom ki, mindenki lehetett ebben a kastélyszerű épületben, hogy ehhez képest milyen fantasztikus, hogy 20 évvel később meg az egyszerű dolgozó. Vagy például a svéd fogorvosok, vagy nem is tudom, milyen orvosoknak volt itt találkozója, stb. Aztán még miket találtunk, tehát a mesautóról, a forgatókönyv, aztán, de nem is azt akartam mondani, hanem hogy ugye az író találkozónak a programfüzete, ahol József Attila is részt vett, és ugye az Óda című kötet is, vers is ide kötődik. 30-as évekbeli filmfesztiválról, amiről ugye hát lehet úgy mondani, hogy talán az első magyarországi filmfesztivál. 1939-ben volt, úgy emlékszem. Így van, egy whisky százat csinál Sponer Péternek a cikke. Volt egy operett, aminek Palotaszálló volt a címe 1951-től, és akkor annak az előadásáról is találtunk és mutatunk pár fotót. A ragyogó Mikita Gábor színház történész értekezik erről a kötetben. Így van, aztán külön érdekesség, hogy ez is fotó, illetve ez is kép, ugye itt a középkori mozi, ugye a festett üvegablak, és a Mátyás teremnek az üvegablakait egyszerűen annyira színesek és elragadóak, és ha tényleg nézegetem, ugye több fotót betettünk ebbe a kötetbe is, és így is majdnem elszédülök. Elképesztő színáradat. Olyan hevülettel lapoztak és beszéltek, hogy most már tényleg
Nem csodálkozom azon, hogy még az Átjáró Egyesület is forgatott filmet Lila Füredről. Pont ez jutott eszembe, hogy ugye a mozgókép az már több mint 4 betű, de akkor beszéljünk róla, mert az is kép, meg Mozi? Mozi. Jaj, ezt kiszámoltad. Na, milyen filmet forgattunk? Egyet, vagy többet? Hogy volt? Jót. Jó. Az csak 3 betű. Egy filmet forgattunk? Hát azt hiszem egyet, ami leleplezett Lila Füred, ugye? Arról beszélünk. Így van, ez egy olyan 20 perces kis film, néhány évvel ezelőtt belinkeljük majd a leírásba. Készült el, igen. És hát megelevennek itt a kötetnek is a bizonyos szereplői, például Hruscsov. Bánca Emma, Latinovics Zoltán, Herman Otto, Nikita Hruscsov. Vejlik Pál. Ez az. Milyen csoda alakítás. és egyéb újságírók, akik ki nem találják a hallgatók, hogy kik játszhatták ezeket a szerepeket az említett filmben. Én ez egy átjárós közösségi kísértékfilm, tehát ez így megadja. Kíváncsi lennék, hogy mikor jönnek rá, hogy Herman Ottót Jakab Zsolt alakította. Így van, és ugye készült a film idejében egy Koffertúra nevű kalandjáték is, ami például ezeket a témákat is feldolgozta, és egy ilyen Lilafüredi fürdőújságot is kiadtunk, ami egyrészt a játék tartozéka, másrészt azt gondolom, hogy tulajdonképpen ezt kellett volna ténylegesen, és valamiféle nosztalgiát lehetne nyomatni, meg terjeszteni tulajdonképpen. Egy kis pénzt találnánk, kinyomnánk belőle 100-200 darabot, és kitehetnénk valahova. Annyi éppen van, 100-200, úgyhogy mindjárt megyek is megfogom, és akkor rikkancsként. Te voltál rikkancs gyerekkorodban. Én voltam gyerekkoromban rikkancs, illetve a film... És öröklődött ez a tudás. A filmben pedig ugye Dulás Balázs nevű gyerekszereplő alakítja. Ez egy ilyen hagyományos rikkancs dinasztia. Valóságos rikkancs dinasztia, mondaná Tordján József. Az van. Igen, és rikkancsügyi dinasztia. Kevésbé film, vagy kevésbé fotó, ugye Lilafüredi zenéről is, zeneszámokról is volt szó, például Lilafüredi Rock and Roll, egy 80-as évbeli punkzenekarnak a száma, vagy Hey Lilafüredi című, hát ez valami ki tudja mikori nóta. Hát igen, ilyen népies műdalszerűség. Hey Lilafüredi! Nem értem, hogy ezt előadott. Meg Kós Jánosról, az egykori szupersztár énekesről, aki gyerekkorában szintén itt járt. És sajnos, ha a sportra visszatolva, sajnos egy újabb sport, amit újabban azért Lilafüreden is játszottunk, a kama az valahogy kimaradt belőle, túl friss még valószínűleg. Tehát a kamázásról, Lilafüredi kamázásról nem tettünk be képeket, pedig volt jó néhányszor. Tömeges kamázásról azért nem tudunk, de mi már játszottunk. Hát például most egyszer is, kétszer is, többször is. Például most tavasszal is a Elektroger pikniken, ugye ott a Medveta Bistro udvarán. Meg a Waldorf iskolások, ők nagyon nagy kamások, ugye? Végül is, ha úgy veszem. Igen, hát volt ilyen, hogy ugye Fáj Ádám barátunk, volt átjárós alelnök fia, Zsiga is nagy kamás, és meglátod, hogy kik játszanak ott, hogy jó, hát ez a fiú volt, a Waldorfba játszik, hát akkor ő akkor igazi nagy kamász, és egyébként tényleg, tehát a Lópeznek a fia szintén Waldorfos, és szintén nagy kamajátékos. Nagyon jó volt a Medvetalban kamázni, és a Medvetalp az egy olyan üdes színfolt ott Lilafüreden, hogy a palotaszálló egészen más közeg, a megmaradt lángosos bódék még a szottüdülős időszakból egészen más közeg, de ez a Medvetalp, ez tényleg nagyon fogunkra való. Így van, egyébként visszatérve a naplót is találtunk, Pogonyai Júlia naplóját, és ezt is használtunk képként is, illetve érdekes részleteket. Ez egy 1930-as évekbeli napló, egy akkori miskolci fiatal lányé, aki nagy rajongással sétált a lilafüredi fák között. Igen, és mit akartam még? Miről beszéltünk még nem a sport előtte, miről beszéltünk a kama előtt? Hey, Lilafüred, Lilafüred! A nóták, igen. Zene, ami szintén egy 4 betűs másik sorozatnak a főcíme lesz majd. Meglátjuk. Én szoktam a podcastnek ezen a pontján elkezdeni az elbúcsúzkodást, és áttekinteni, hogy kimaradt-e valami, meg hogy mire hívjuk fel a hallgatókat. Köszönve, hogy meghallgattak. Biztatjuk őket, hogy esetleg a korábbi podcasteket keressék vissza,
illetve jöjjenek a következő hetekben is, készülünk további adásokra, témáink vannak, szívesen mesélünk róluk. Köszönjük szépen az eddigi anyagi támogatásokat, és legalább annyira köszönjük a jövőbelieket. Megint csak a leírásban lehet majd találni olyan linkeket, ahol anyagilag tudja segíteni az Észak-Keleti Átjáró Egyesületnek ezt a helytörténeti kutató, vagy egyéb miskolci identitásképző munkáját. Mondjad, Ricsi. Csak még egy apróság, hogy amit szintén használtunk, és egy más típusú fotó, vagy inkább képanyag, hogy Lilafüredről szóló, Lilafüreden játszódó írások, regények. Sőt, konkrétan krímiknek mostanában több krími megjelent. Krímiknek az oldalait, a kötető oldalait imitálva ilyen lilafüredi történetrészeket is behozunk. Szerintem ez is egy izgalmas dolog, hogy miért pont Lilafüred. Sokat gyára, miért pont Lilafüreden játszódik. De valószínűleg azért a meseautó. Tehát, hogy annak van olyan nimbusza 100 év után, 90 év után is, hogy ugye a Magyar Vándor című sikeres vígjátékban is teljesen természetes volt, hogy legyen ide illő jelenet, és akkor ezekben a 100 évvel ezelőtt játszódó krimikben is a szerzők rögtön arra gondolnak, hogy hol folyjon a nyomozás, hanem a palotaszállóban. És miért nem Tapolcán, vagy az Avasson, vagy a Diósgyőri-várban? Egyébként a Diósgyőri-várról is lehetne. Ugye a mese is készült róla, aztán sajnos elakadt, mint kiderült nem régiben, de hogy lehetne egy ilyen rózsaneve-szerű ilyen történelmi krimi is akár. Remélem jó kis tippeket adok az unatkozó íróknak, akik a témát keresik és válságban szenvednek. Kérjük a hallgató írókat, hogy majd szóljanak. Csinálunk majd róla egy podcastet. Krimi 5 betű, író 3 betű, 3 meg 5 osztva 2. Így van. Egyébként gyűjtjük az 1%-os felajánlásokat, bár ez most már jövőre lesz érdekes, most már lezárult ez, de egyéb adományokat is a különböző köteteinkre szívesen a pénz is 4 betű. Szenteltünk már ennek a témának is podcastet. Igen, az előző, ugye a hetedik témánk volt a pénz lóvé, minek az a civilnek, tehát hogy mégis közhasznú szervezetként hogy van ez a pénzgyűjtés. Pénzlóvé, minek az a civilnek? Lezárnám a mai adást. Köszönjük a figyelmet, köszönjük, kellemes napot!